A Yu-Gi-Oh! Hungry 7 Heritage Real Life sorozatomban megismerhettük Cory és Bella karakterét, akik mondhatni jelentős szerepet töltöttek be a sorozat történetében. Aki látta a sorozatot, az tudja, hogy Bella az Corynak a nővére, illetve ahogy futott a sorozat, néha-néha felbukkant az apjuk is, Tivadar. Viszont mi lenne, ha azt mondanám, hogy Corynak és Bellának valójában mindig is volt egy eltitkolt kishúguk? És hogy valójában én az anyukájuknak a karakterét is kidolgoztam már. Sziasztok, én Geri vagyok, Heritage rajongók, figyelem, ez a videó nektek szól. Vessük bele magunkat mélyebben a Heritage-es Cory családjába, és ismerjétek meg, hogy milyen drámai fordulatok történtek a Heritage főszálának hátterében. Kezdjük a sort ezzel a családi képpel itt. Ezen látható mindenki. Cory kiskorában, a már lassan serdülő Bella, ugye Tivadar, és nézzétek csak ott azt a gyönyörű hölgyet, bizony ő Coryék édesanyja, akit úgy hívnak, hogy Helena. Az ő karjában pedig a legkisebb testvér látható, Laura. Igen, jól látjátok, Bella az szinte kiköpött anyja lett, nyilván elsőszülött gyermek, nagyon sok közös vonásuk van. Helena egyébként egy kicsit ilyen spirituálisabb karakter, akinek megvan a saját hitrendszere, párbajozni ritkán látni, de egyébként egy nagyon különleges és ritka pillangó témájú paklia van. Gondolom azt senkinek sem kell hangsúlyoznom, hogy mivel vette le Tivadart a lábáról. Tivadar akkoriban hatalmas párbajozó volt, erőteljes Mecha-Phantom Beast pakliával fontos párbajokat nyert meg, és elismerést szerzett a világban. Ezen fénykorában nézte végig a kis Laura, ahogy az apja párbajozik, valamint lelkesen követte bátyjával a párbaj bajnokságokat és eseményeket. Ebből adódóan Laura álmává vált, hogy hatalmas párbajozó szeretne lenni. Tivadar és Helena ezért meg is ígérte neki, hogy a 8. születésnapjára megkapja élete első párbajpakliát. Bella ennek a szöges ellentéte volt, neki akkor már ugyan lett volna lehetősége paklit szereznie magának, de őt egyáltalán nem izgatta ez a világ. Nem sokkal Laura születésnapja előtt Tivadar tudomást szerzett a világban megbújó, ősi hiperlegendás szörnyről, és sajnos eljutott hozzá az a történet is, hogy mennyire veszélyes is valójában, és hogy miket műveltek a múltban. Persze azt akkor még nem tudta, hogy az ő dimenziójukban nem a pusztító bestia található meg, valamint arról se tudott, hogy a 3 bestia 3 különböző dimenzióban helyezkedik el. Tivadar fejébe szállt ez az egész, és csapatot kezdett toborozni a bestia felkutatására, valamint a családja és a városa védelme érdekében. Pánikolni kezdett, hogy a bestia elszabadul és veszélybe sodor mindenkit maga körül. Ebből adódóan elkövetett egy viszonylag nagy hibát, megsemmisítette a paklit, amit Laurának szántak az édesanyjával, és eltiltotta az összes gyermekét a párbajozástól szigorúan. Mondván ilyen bestiával a közelükben túl veszélyes lenne. Helena teljesen kiakadt a döntésén, és hogy elvette a lehetőséget Laurától, aki már úgy vágyott erre, ezért csúnyán össze is vesztek, aztán Helena is elkövetett egy olyan dolgot, amit hát sajnos nagyon nem kellett volna. Ebből is látszik, hogy az ember hibázik, és van, hogy nagyon rossz útra lép, de pontosan azért hibázunk, hogy később tanulhassunk belőle. Szóval Helena végül betört Tivadar irodájába, és ellopta a legerősebb katonájának párbajpakliát. Becsomagolta, minthogyha egy ajándék lenne, és elrejtette Laura szobájában. Helena számított a következményekre, és sajnos elég hamar ki is derült, hogy mit tett. Ezt követte egy hatalmas, kiabálós, bántalmazós veszekedés Tivadarral, és Helenát bezárta büntetésképpen egy cellába. Az akkor majdnem 8 éves Laura egyedül volt otthon szüleivel, és sajnos végighallgatta ezt az egész veszekedést. Ő sem tartotta helyesnek, hogy az anyja mit tett, de inkább hálás volt neki, és inkább az apjára volt dühös, amiért így viselkedett, és már egy ideje érezte rajta, hogy valami nem stimmel, amióta fejébe szállt ez a bestiás dolog. Laura megtalálta a szobájában a paklit egy modern dual diskkel együtt, és mindössze ennyivel megszökött otthonról. Tivadar teljesen kiborult.
Eközben Coryt is elvesztette, mert már ő is inkább lelépett otthonról a történtek után. Tivadar a csapatát a bestiák helyett Laura-ra irányította, aki a hónapok alatt egyre komolyabb és elitebb párbaj szövetségekbe került. Ugye a nagy erejű gimmick puppet pakli volt nála, ami kegyetlen erősnek számított, és szépen lassan egyre jobban meg is tanulta azt használni. Egymás után sorra győzte le az utána küldött párbajozókat, és csak egyetlen cél vezérelte, hogy bosszút állhasson az apján, és kiszabadíthassa Helénát. Tivadar összes párbajozóján átverekedte magát, majd eljutott végül hozzá és Bellához. Ekkor már Bella is párbajozó lett, akit Tivadar kezdett el kiképezni, tény még nem volt a legmagasabb szinten, ezért Bellát könnyűszerrel le is győzte, aztán kezdetét vette a mindent eldöntő csata Tivadar és Laura között. Amit tettél, az elfogadhatatlan. Számomra te többé nem vagy az apám. Amint megnyertem ezt a párbajt, át fogod adni anyacellájának a kulcsát, és utána törődj bele, hogy a hülyeséged miatt elvesztettél 2 családtagot egyszerre. Sosem fogok neked megbocsájtani. Na ez az a párbaj, amit basszus egyszer valahogy mindenképp meg kellene valósítani egy rendes real life-ban. Kegyetlen, heves Mega Phantom Beast vs Gimmick Puppet párbaj volt. Ez tényleg a brutális, felsőbbrendű gépek ütközete. A párbaj végül nagyon nehézkesen, de Laura győzelmével zárult, és így megszerezte Tivadartól a kulcsot, ami Helena szobájához tartozott. Nyilván Tivadar nem tartotta olyan kegyetlen körülmények között a saját feleségét, csupán büntetésből el akarta őt zárni a külvilágtól, hogy elgondolkozzon egy kicsit magán. Mondanom sem kell, hogy miután Helena kiszabadult, természetesen ez azonnal válással zárult, aztán az elköltözés napján még volt egy kegyetlen nagy veszekedés Helena és Tivadar között, ahol azért Tivadar is kapott néhány ütést. Miután sikeresen kiszabadította Laura az édesanyját, visszaadta a Gimmick Puppet paklit az apjának, Helena pedig Laura-ra bízta az ő szeretett pillangó témájú pakliát, amit Laura egyszerűen imádott. Sokkal jobban passzolt hozzá, mint a korábbi pakli, és álmai útjára lépve ő is megkezdte az edzéseket a bajnokságokra. Ekkor azonban a Heritage évad zárója alapján az idő visszaugrott a bestiák létezése előttre, minden lejátszódott a bestiák létezése nélkül, így Laura sem került bele ebbe a kellemetlen helyzetbe, és Coryék családja boldogan együtt maradt problémák és drámák nélkül. Csupán annyi változás történt, hogy az újraindult világban Bella sohasem vált párbajozóvá, Cory viszont nagyon gyakran edzett szeretett kishugával együtt, és lelkesen óvta és védelmezte őt. Szóval igen, ez lett volna Laura és Helena története, nyilván akkor volt igazán dacos, amikor még a Heritage-nek az eredeti bestiás szála futott. De végül hál' Istennek ennek is happy end lett a vége, mert ahogy elindult ugye már a helyes, megjavított idősík, úgy ugye Coryék családjában is szépen rendeződött minden. Remélem, hogy ti is izgalmasnak találtátok ezt a kis történetet, és remélem, hogy nem zavart titeket nagyon, hogy AI-jal valósítottam meg ezeket az illusztrációkat. Én amondó vagyok egyébként, hogy az AI-t nem bűn a kreativitásod kiegészítéseként használni. Látjátok, szinte tökéletesen tudta vizualizálni az elképzeléseimet. Szóval én egyelőre abszolút hálás vagyok ennek a technológiának. Jól jött volna akkor, amikor ugye a Heritage szerkesztésekor rendes virtuális grafikusokat béreltem fel, hogy megcsinálják nekem ugye azokat az ősi szálakat és rajzokat. Na de végül nem bánom, hogy így alakult, mert azoknak is megvan ugye emiatt a maga varázsa. Ha tetszenek ezek a fajta tartalmak, és érdekelnek még további szálak a Heritage hátteréből, akkor azt mindenképpen jelezzétek felém. Köszönöm szépen a megtekintést, sziasztok!